Itt vagyunk a mezőkasszonyi szőlőhegy, egykori szőlőhegy mellett. Mellettünk még néhány szőlőtőke látható, de annak idején ez az egész hegy mintegy 600 hektár szőlővel volt betelepítve. Most pedig azon dolgozunk polgármester úrral közösen, hogy a Törlei József nevével fémjelzett nagykerületi cégünk szakmai segítségével újraélesszük a borászkodás, a szőlőtermesztés nemes hagyományát. Igen, ez az egyik fennmaradásunk a mi községünknek, újra telepíteni a szőlőt. Tehát a szőlőhez mindenünk van, hegyünk van, adatunk, tehát pincénk van, adottságaink vannak, kellene hozzá egy kis anyagi támogatás, anyagi segítség, és szerintem újra tudnánk telepíteni, és újra tudna virágozni a mezőkasszonyi hegy. Budafok Tétényre, főváros bornegyedére, ebben méltán számíthatnak, polgármester úr. Úgyhogy jó egészséget, nagyon és sok sikert kívánunk ehhez. Reméljük, hogy együtt fogunk dolgozni nagyon sokáig. Én biztos nem érem azt, hogy ez a kapcsolat, ami itt elindult, vagy ami a beszélgetés elindult, ez tovább folytatódik, és mind ezen az oldalon tényleg megvalósul ez a szőlőszet, illetve a határ túloldalán, ami a hegynek a túloldal, gyakorlatilag a hegy tetőnek a másik oldala, az magyar terület, barabási terület, és ugyanezt meg tudnánk ezt mi is valósítani, tehát azt a szőlőt újraéleszteni. Nem igazán segélyre van most már szüksége a kárpátaljai magyaroknak, hanem olyan fajta együttműködésre, ami a jövőbe mutat. És egy ilyen testvértelepülési mozgalom, amely a kormányfőnek a kezdeményezése alapján elindult Magyarországon, ezt a lehetőséget hordozza önmagában. Mezőkasszonyt és Budafok Tétényt összeköti nagyon sok minden, a történelem, a borászat, a szerteágazó oktatási spektrum, a kultúra iránti nagyfokú érzékenység, és bízom abban, hogy összekapcsolja a két települést a közös magyar jövendő is. Szeretném megköszönni Budafok Tétény polgárainak a beszúvon gyűjtést és a nemes adományt, ami ma itt mezőkasszonyba átadásra kerül. És főleg szeretném megköszönni a szolidaritást, az együttérzést a kárpátaljai magyarság irányában, ami ma egy szerződés megkötésében nyilvánult meg. A kárpátaljai magyarság történetek egyik legnehezebb válság periódusát éli át, és különösen szüksége van erre a szolidaritásra, erre az együttérzésre. Köszönöm ennek az ügy mozgatóinak, Németh Zsolt elnök úrnak, aki régi barátja Kárpát, tehát egy számos alkalommal már 20 éve élente, járt ide és sok mindenben segített korábban is. Kassai Ferenc polgármester úrnak és Budafok Tétény amennyi polgárának ezt a nemes gesztust. Biztos vagyok benne, hogy ez a dolog folytatódni fog. Abban is biztos vagyok, hogy kárpátaljai magyarság ki fog tartani szülőföldjén. Ehhez azonban szükség van az anyaország támogatására. Majd egy szép példát látunk ma Budafok Tétény részéről. És erre nagyon nagy szükségünk van. Még egyszer köszönöm. Köszönjük, itt egy medence szélén áll, vagy úszónak, az itt önök élmény. Különösen azt érzi, hogy állom az álomban, mert azért tegyük hozzá, hogy hát itt azért egy csodálatos körülmény, itt, amit azért Beregszászon, annak környékén, itt az egész területen lát az ember, azért ott azt látja, hogy bizony, hát kell a kitartás. És én el tudtam mondani egy olyan történetet, ami tulajdonképpen rólam szólt, hogy amikor én elkezdtem úszni, akkor egy valaki látta meg bennem azt a tehetséget, és hidd bennem az edzőm Szécsi Tamás, még sokkal jobban hidd bennem, mint a szüleim. És ennek a hitnek aztán az volt a következménye, hogy nem sem sok időre rá Pécsben egy újsági Európa bajnokságot nyertem, és álltam fel a dobogó tetejére, és játszották a hümnuszmikerben, miközben az ászlót viszont fel az ászlót tetejére, a rúg tetejére, és ez egy fantasztikus élmény volt. Tulajdonképpen én azt gondolom, hogy amit a legnagyobb szükség az a hit önmagunkban, a hit abban, hogy kire vagyunk képesek. Hiszen a kárpátalja népe olyan történelmi hagyományokkal rendelkezik, olyan értékei vannak, amikor felismer önmagában, akkor szerintem nagyon-nagyon sokra viheti még, hiszen ezek az értékek benne vannak, ezek az övéi. Mi egy 150 éves uszodában úsztunk, az ellenfeleink nem akarták elhinni, hogy ilyen rossz körülmények között érjük el azokat az eredményeket. A jó eredmények eléréséhez nem az szükséges, hogy ragyogott körülmények legyenek, nyilván az is szükséges, hanem az a munka, az a tartalom, amitől aztán az ember egyszer csak följük az Európa, esetleg a világ dobogójának a tetejére. Hát én ezt kívánom.
Kászmiak, ezt kívánom, Derek Szásznak, ezt kívánom Kárpátalján.